Üdvözlök mindenkit, és szevasztok, srác! A mai videóban folytatjuk a Brawl Stars sorozatot, de a mai videóban úgy fogok pusolni, hogy nem vehetek fel Power Cube-ot challenge, és így akarom kifullozni legalább 2 brawlert 10 tierre vagy rankra. Akkor kezdjük is el. Egyébként a videó nem saját ötlet. Na így gyorsan, még nincsen sok Power Cube-jeik az embereknek. Jó. Egy halt. Hát amúgy nem hiszem, hogy így le fogom hozni. Jó. Kicsit töltöm a HP-met ide. Bam! Ne! Nem baj. Kicsit lehet megtölteni kellett volna. Ja? Ó, az a baj, már megszokás. Nagyon rossz így. Na, bejöttünk középre. És akkor tudjuk volna az embereket. Nerf Pokó! Jújjúj! Jaj! Problémás. Nagyon problémás. Nincsen sok HP-je, őt elkapom. Jaj! Szia, Primo! Kapd el a bót! Úgy van, öljétek meg egymást. Szia, Barley! Ne rám, akkor a Pokóra rá is megyek. Itten erre. Az mondjuk szép volt, Balázs. Jó, na várjál. Jó, itt eljöttünk, szép. Úgy nagyon nehéz. Ide bejövünk. Jackit azt ott. Jó, igen. Ajjaj. Jó. Ne, most ütöttem, mindegy. Ne. Jó. Nem baj, ezt már... Gyerünk! Jó! Lehoztam nulla Power Cube-ből. G. Ugye a Primo a szomszédban is gyors meggyepáljuk. Kevesebb a power izéje is, az a power szintje. Ne! Az autó izé... Ne. Én nem halok meg most. Várjál, így megvárom, hogy meghalljanak az emberek, és csak utána leszek öngyilkos. Hát bro. Negyedik helyezetnél még izé. Bye. Jó van, nem baj, jól is. Szomszédban nem láttam, hogy milyen brawler van. Nem baj. Ott egy Brock. Vagy egy Jackie. Én most töltem meg a Brockot. Gyere ide. Ne! De megint felszívom úgy. Hát ez... Gatya.
Addig jó, míg a winstreaket nem basztam el. Hogy megold az enemit, hanem hogy ne vedd fel utána a Power Cube-ot. Gyors azt a Barlitot letámadom. Ja, ez egy Brock. Hupszi. Nem várja. Okosba. Jó, nem vettem fel. Vedd fel. Ügyes vagy. Á, de jó profi vagyok. Az csodás volt, Balázs, köszönjük szépen. Itt egy EMS. Óvatosan. De! Megint felvettem, megint. Nem hiszem el amúgy. Ez így nagyon nehéz. Szomszédba egy elprénye. Jó. Gyorsra is megyek. Mondjuk az úgy erősebb, mint én. Na, nem sokáig. Azt kell csinálni, hogy... Jó, pont így akartam, profi vagyok. Ők meg behúzni a csőbe. Hát nem így. Mondjuk bajos. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside. Jó, nagyon jók vagyunk. Eddig nagyon jók vagyunk. Eddig pacek, eddig jó. Ez a kör most jó. Ebből lehet nyerünk. De bejövök. De gyors így elbújok. Jó. És gyere rám, bó. Gyere rám, bro. Gyere, bro. Jó, és nem vettem fel. Attól féltem, hogy fel fogom menni a szomszédba. Neki az, hogy a damage nem sok, de ha elultizik, akkor meg tud rossz dolgokat okozni. Jó. Ne menjen. Ne. Nehogy elultizza. Ez így nagyon rossz. Rámegyek. Haha. Jó. Egy halt. Ups, ez az elprimolt, nagyon nem kind. Az szép volt, Balázs. Halt. Nagyon jó. Ide bejövök és megvárom, hogy a köd az behozza ide az ellenfeleket. Eddig jók vagyunk. Eddig nagyon jók vagyunk. Ott kempel a kis köcsög. Gyere. Én tudok dodge-olni, tesó. Én ezt bármeddig el tudom játszani. Szedd szét, Rózsa. Upszi, ez mondjuk kicsit bevállalós volt. Szia, Rózsa, hogy vagy? Nem fog sarokba szorítani, de pont azt csinálja. Okay, let's go. Ez nem hozom le. Ezt nagyon nem hozom le. Ha elnyomom az ultizt, és utána ütök egy kicsit, akkor lehet. Nem baj. Pedig majdnem. Lesz még karácsony. Na de én búcsúzok. Kösz, hogy itt voltál. Jövő videóban találkozunk. Na csúmi!